Sziasztok srácok! December 23-a van, és a 23-as számú kis dobozocskánkat nyitjuk ki, és már csak egy maradt, azaz holnap december 24 lesz. Nézzük is meg, hogy mi lesz a mai kis dobozunkban. A mai dobozunkban egy ajándék. Kis doboz lehet építsük is össze. El is készült a mai kis mai kis ajándékdobozunk, ami egyébként, ha észrevehetitek, a dán zászló jött ebből ki, ugyanis a Lego az Dániából származik. Ezt a kis dobozt lehetett kirakni a mai kis dobozocskámból, ami szerintem nagyon ötletes, és holnap érkezünk a 24-es számú dobozocskánkkal, a legeslegutolsóval, ami a legnagyobb egyébként. Addig sok lehetek, és találkozunk holnap. Sziasztok!